Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Mit lát egy fizikus a világban, amit más nem vesz észre? Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon a világ egyik legnagyobb elméleti fizikusának gondolkodásmódján keresztül nézünk rá a valóság működésére. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Van egy különleges képesség, ami szinte minden nagy fizikusban közös. Nem elégednek meg azzal, amit a szemük lát. Ők nem csak megfigyelnek, ők mögé néznek a láthatónak. És amikor egy ilyen elme, mint Lev Davidovics Landau rápillant egy mozgó testre vagy egy képletre, ő nem csak számokat lát. Ő rendet lát a káoszban. Elveket, amik átívelnek évszázadokat. És ami még fontosabb, szépséget. Landau nem egyszerűen okos volt. Ő egyfajta művésze volt a természet törvényeinek. Sőt, tanítványai szerint akkor is fizikával foglalkozott, amikor aludt, vagy legalábbis amikor már mindenki más régen pihent. Ő még mindig képleteket forgatott a fejében, mint valami különös matematikai mantrát. Vajon mit jelent ez nekünk, hétköznapi embereknek? Miért fontos, hogy volt egy ember, aki nem tudott nem a fizika nyelvén gondolkodni? A válasz meglepően egyszerű, mert Landau nem egy bonyolult világot látott, hanem egy egyszerűt. Csak épp nem a megszokott szemmel nézte. Képzeld el, hogy a világ egy óriási hangszer. Egy zongora, ahol minden billentyű egy-egy fizikai törvény. A legtöbben csak azt halljuk, hogy valami zörög. De Landau hallotta a dallamot, és nem csak hallotta, le is tudta kottázni. Ő volt az, aki újraértelmezte a fizika tanítását. Azt mondta, hogy egy elméleti fizikusnak nem elég okosnak lennie. Tudnia kell érezni a törvényeket. Meg kell tanulnia, hogyan lehet egyszerűen gondolkodni a bonyolultról. És ezt nem lehet bemagolt definíciókkal elérni, ez egy életforma. Talán furcsán hangzik, de Landau a fizikát egy nyelvnek tekintette. Egy nyelvnek, amit az univerzum használ. Aki pedig jól beszéli, az megérti, mit mond a világ. És mint minden nyelv esetében, nem elég a nyelvtant ismerni, beszélni is kell tudni. Megérezni az árnyalatokat. Megérteni a hangsúlyt, a szándékot. Éppen ezért nem is volt könnyű Landau tanítványának lenni. Előbb egy brutális matematikai próbát kellett kiállni, amit ő csak úgy hívott, az elméleti minimum. Ez nem vizsga volt, hanem belépő a gondolkodás módjába. Aki ezen átment, azt Landau méltónak tartotta arra, hogy együtt gondolkodjanak a világról. És ez hatalmas megtiszteltetés volt. Landau számára a fizika nem egy tantárgy volt. Nem egy tantárgy, amit tanítani kell, hanem valami, amit élni kell. Olyan volt, mint egy belső zene, amit csak kevesen hallanak. De aki egyszer meghallotta, többé nem akar csendet. És itt jön a lényeg. Mi is hallhatjuk ezt a zenét. Nem kell zseninek születni hozzá. Elég, ha kíváncsiak vagyunk. Ha szeretnénk tudni, miért mozog a golyó, ha lelökjük az asztalról. Vagy hogy miért nem zuhan le a hold a földre. Landau is ilyen kérdésekkel kezdte. Csak épp nem állt meg a válasznál. Mindig tovább kérdezett. Ez az, amit egy fizikus lát a világban, amit más nem vesz észre. Nem csak dolgokat, hanem összefüggéseket. Nem csak képleteket, hanem törvényeket. És nem csak válaszokat, hanem újabb és újabb kérdéseket. És most kapaszkodj meg, ez nem csak a fizikusokra igaz, ez ránk is. Mert ha megtanulunk kérdezni, ha megtanulunk csodálkozni, akkor mi is kinyithatunk egy kaput a világ mélyebb rétegei felé. Pont úgy, ahogy Landau tette. Készen állsz egy ilyen utazásra? Ha igen, akkor kezdjük az alapoknál. Nézzük meg együtt, hogyan írja le a fizika a mozgást, de nem úgy, ahogy a tankönyv mondja, hanem úgy, ahogy a természet súgja. Hogyan lehet leírni egy mozgást úgy, hogy mindenki értse, és a természet is elfogadja? Amikor megkérdezzük valakitől, mi az, hogy mozgás,
Szinte mindenki rávágja, amikor valami változtatja a helyét, és ezzel nem is téved nagyot. De a fizikában a nem téved nagyot nem elég. Ott precízen kell tudni, mit jelent hely, idő, változás, és főleg, hogyan írjuk ezt le úgy, hogy a természet maga is azt mondja rá, igen, ez rólam szól. Landau és a nagy elméleti fizikusok nem érték be azzal, hogy megmondják, hol van valami. Őket az érdekelte, hogyan tudjuk leírni egy rendszer állapotát. Ez pedig nem csak abból áll, hogy itt a test, hanem abból is, hogy hogyan mozog, milyen gyorsan, merre tart, és mi szabja meg az útját. És itt jön be egy kulcsfogalom, a szabadságfok. Ne ijedj meg! Ez nem valami filozófiai szabadság, hanem egy nagyon is konkrét dolog. Minden tárgynak, minden rendszernek van annyi független szabadságfoka, ahány módon szabadon változtathatja az állapotát. Például egy asztalon guruló golyónak 2, mert balra-jobbra és előre-hátra is tud mozogni. Egy drónnak már 6, mert előre-hátra, jobbra-balra, fel-le plusz 3 tengely körül tud forogni. Minél több szabadságfok, annál bonyolultabb a mozgás, de annál érdekesebb is. Na de hogyan lehet ezeket a szabadságfokokat leírni? Itt jön be az a bűvös fogalom, az általánosított koordináta. Ez valójában egy okos elnevezés minden olyan változóra, amivel le tudjuk írni a rendszer állapotát. Nem mindig a klasszikus X, Y, Z tengelyek. Lehet szög, lehet távolság, lehet akár egy hajlás vagy egy szögsebesség. A lényeg, hogy önálló és elégséges legyen. Olyan, mint egy jó kérdés egy játékban. Önmagában is értelmes. És a többi nélkül nem teljes a kép. Vegyünk például egy ingaórát. A golyó helyzetét nem az X meg Y koordinátákkal a legkényelmesebb leírni, hanem egyetlen szöggel, hogy mekkorát len ki. Ez a szög az inga általánosított koordinátája. Egyszerűbb, logikusabb és sokkal természetesebb a rendszerhez. És itt jön egy nagyon fizikus gondolat. Amikor már tudjuk, mik a rendszer általánosított koordinátái, akkor ezekből levezethetjük a rendszer általánosított sebességeit is. Ezek mondják meg, milyen gyorsan változnak ezek az állapotok. Például, hogy milyen gyorsan változik az a bizonyos ingaszög. Ezeket hívjuk Q-pontváltozóknak, vagyis idő szerinti deriváltaknak. De a lényeg, ezek már az igazi mozgásleíró elemek. És most jön az igazán szép rész. Ha tudjuk, mik a koordináták és mik a sebességek, akkor elvileg mindent tudunk a rendszer pillanatnyi állapotáról. Ez nem csak szép gondolat, hanem egy egészen konkrét állítás is. Ugyanis ha ezek adottak, akkor meg tudjuk mondani, merre halad tovább a rendszer, vagyis előre tudunk jósolni. És nem valami homályos jóslás ez, hanem kőkemény matematikai út. Gondolj bele, ha valaki egy dobókockát feldob, és te pontosan ismered, honnan indult, mekkora a kezdősebessége, milyen szögben pördült meg, akkor ha mindent tudsz és elég gyorsan számolsz, még azt is meg tudod mondani, hányast fog mutatni. A természet ugyanis nem dob véletlenül. Csak mi nem látjuk mindig az összes adatot. Ezért mondja a fizika, egy rendszer állapotát nem csak a hely, hanem a mozgás mintája is meghatározza. Nem elég tudni, hol vagy most. Az is kell. Miért mész? Olyan ez, mint egy ismerős arc a tömegben. Ha csak egy pillanatot látunk, nem biztos, hogy felismerjük. De ha látjuk mozgás közben a járását, a gesztusait, már is tudjuk, ki ő. És ez a fizika igazi személyisége. Nem csak pontokat rajzol a térben, mozgásokat, mintákat, szándékokat. Egy labda nem csak zuhan, úgy zuhan, egy inga nem csak leng, valahogyan leng. És a fizikusok ezt a valahogyot próbálják megragadni. Általánosított koordinátákkal, szabadságfokokkal, változókkal. És igen, ebből lesz majd a Lagrange formalizmus. De ne szaladjunk előre.
Előbb még egy fontos kérdésre választ kell keresnünk. Ha a világ nem egyszerűen mozgás, hanem változó állapotok egymás utánja, akkor hogyan mondja meg a természet, merre kell tovább haladnia egy rendszernek? Spoiler, nem úgy, hogy milyen erő hat rá, hanem úgy, hogy mi a legjobb út. És ez egészen új világot nyit meg előttünk. Miért nem egyszerűen az erő a lényeg, hanem valami sokkal elegánsabb? A legtöbben, amikor fizikáról hallanak, rögtön Newton nevére gondolnak, meg az erőtömeg gyorsulás hármas szent háromságára. És ez rendben is van. Newton tényleg forradalmasította a fizikát. De van itt valami, ami még a newtoni törvényeknél is mélyebb. Valami, amit csak az vesz észre, aki nem csak azt kérdezi, mi történik, hanem azt is, miért éppen így. Landau pontosan ilyen ember volt. Ő nem elégelte meg azt, hogy az erő megmondja, merre mozdul egy test. Ő azt kérdezte, lehetne az egészet másképp leírni. Úgy, hogy ne kelljen minden pillanatban utasítgatni a részecskéket, mint egy parancsnok a csatatéren. Mi lenne, ha inkább az út egészét néznénk, a kezdeti és a végső állapotot, és azt kérdeznénk, melyik az az út, amit a természet választana magától. Ez a kérdés elvezet a fizika egyik legszebb gondolatához, a legkisebb hatás elvéhez, vagy más néven a természet spórolós. Nem fecsérel energiát feleslegesen. Nem választ olyan pályát, ami nehézkes. A mozgás úgy történik meg, hogy közben egy bizonyos fizikai mennyiség, amit hatásnak nevezünk, a lehető legkisebb vagy legszélsőbb értéket veszi fel. Na de mi az a hatás? A hatás egyfajta összesített fizikai élmény. Egy érték, amit úgy kapunk meg, hogy végigkövetjük, mi történik egy rendszerrel az idő során, és ezt egy képlettel kifejezzük. Ez a képlet nem más, mint a Lagrange-függvény idő szerinti integrálja. Ez már önmagában elég ijesztően hangzik, úgyhogy inkább nézzük példán keresztül. Képzeld el, hogy egy maratont futsz, de nem úgy, hogy csak a cél a fontos, hanem minden egyes lépés számít. A tested reagál a fáradtságra, a dombokra, a levegő ellenállásra. És valahogy mégis úgy futsz végig, hogy összességében a lehető legkisebb erőfeszítéssel jutsz el a célig. Ez a legkisebb hatás. Nem azt mondja meg, hol voltál tercenként, hanem hogy mi volt az egész mozgásod legtermészetesebb verziója. A Lagrange-féle leírás pontosan ezt ragadja meg. Nem erőkkel zsonglőrködik, hanem megfigyeli. Hogyan mozog egy rendszer, ha hagyjuk, hogy a természet maga döntsön. Ez olyan, mintha nem kéne minden járművet külön-külön irányítani, hanem csak beprogramoznánk a fizikai térképet, és a rendszer magától megtalálná a leglogikusabb útvonalat. És ez nem csak szép gondolat, működik is. Olyannyira, hogy a modern fizika nagy részét már nem az erőtörvények mentén építjük fel, hanem a Lagrange és Hamilton formalizmus alapján. Így működik a kvantummechanika, így írjuk le az általános relativitást, és így jutunk el a Húr-elmélethez is. Mert ezekben az elméletekben nem erők lögdösik a részecskéket, hanem mezők, görbült terek és valószínűségek határozzák meg, milyen út illik bele a világ törvényeibe. Mondhatnád, jó, de ez csak egy másik módszer, nem? Igen, de sokkal többet tud. Például képes olyan rendszereket is leírni, ahol az erők túl bonyolultak lennének. Képes kihúzni a fizikát a képletek mocsarából, és újra kapcsolódni a természet valódi logikájához. És ne feledd, ez nem valami varázslat. A hatáselv mögött ugyanaz a fizika áll, mint Newtonnál, csak épp más szemszögből nézve. Olyan ez, mint amikor egy zeneművet hallgatsz. A kottát ismerni szép dolog, de ha megérted a dallam ívét, azt hogyan épül fel, hova fut ki, hol pihen meg, akkor már nem csak hangokat hallasz, hanem zenét. A hatáselv éppen ilyen, a fizika dallamíve. Szóval amikor legközelebb azt kérdezed,
Mi mozgatja a dolgokat? Gondolj arra, hogy lehet nem az a kérdés, milyen erő lökött meg, hanem hogy melyik út volt a legtermészetesebb a világnak. Mert lehet, hogy a világ nem is erőszakos, csak okos. És talán te is így mozdulsz legszívesebben. Mi az, hogy legkisebb hatás? És miért imádja minden fizikus ezt a kifejezést? Van valami furcsa abban, ahogy a természet működik. Mintha nem csak törvények irányítanák, hanem ízlés is. Mintha lenne benne valami esztétikai szempont. Ne legyen túl körülményes, ne legyen túl fárasztó, ne legyen túl kaotikus. És a fizikusok ezt a természetes józanságot úgy írják le, hogy a világ az útvonalak művésze. Nem azt nézi, mi lehetséges, hanem azt, mi a legracionálisabb. És ez az, amit úgy hívunk, legkisebb hatáselve. Képzeld el, hogy egy részecske el akar jutni A pontból B-be. Számtalan útvonal közül választhatna. De a természet nem dobozból húzza elő a választ, ő kisakkozza. A mozgás úgy történik, hogy egy bizonyos fizikai mennyiség, amit hatásnak nevezünk, a lehető legkisebb értéket veszi fel. Ez a hatás nem valami ezoterikus izé, hanem egy konkrét szám, amit úgy kapunk meg, hogy a mozgás minden pillanatát végigkövetjük. És összegezzük, mennyire volt dinamikus az egész folyamat. A hatás kiszámításának módja a következő. Először is kell egy Lagrange függvény. Ez nem más, mint egy képlet, ami megmondja, hogy egy adott pillanatban milyen az adott rendszer dinamikai állapota. Általában úgy néz ki, hogy kinetikus energia mínusz potenciális energia. Magyarul mozgási hevületből kivonjuk a helyzet szerinti nyugtalanságot. Kicsit költőien hangzik, de fizikus szemmel ez nagyon is praktikus. Ezután az egész folyamat hatása úgy jön ki, hogy ezt a Lagrange függvényt végigintegráljuk az időben, vagyis megnézzük, az egész úton mennyi volt a teljesített dinamikai törekvés. És most jön a varázslat, ami valójában nem is varázslat, hanem tiszta matematika. A természet úgy választ a lehetséges útvonalak közül, hogy ez a hatás minimális legyen, vagy pontosabban szélső értéket vegyen fel. Lehet, hogy nem a legkisebb, hanem a legkiegyensúlyozottabb, de a lényeg az, hogy ne legyen elpazarolt mozgás. Ez a gondolat a variációs elv. Olyan ez, mint amikor víz folyik le a hegyoldalon. Nem megy össze-vissza, nem csinál cikcakkokat, csak mert kedve van. A víz érzi, hol van a legkisebb ellenállás. A leglogikusabb, legenergiatakarékosabb útvonalat választja. És pontosan ezt csinálja a természet minden részecskéje, minden mezője, minden csillaga. Na most jöhetne a kérdés. Jó, de nem lenne egyszerűbb, ha csak megnéznénk, milyen erők hatnak, és kiszámolnánk, merre gyorsul. És igen, a newtoni fizika pontosan ezt csinálja. De van egy kis gond. Vannak olyan rendszerek, ahol az erők leírása bonyolult, túl sok egyenlettel jár. Olyan, mint amikor egy gépet próbálsz kézzel összeszerelni, és közben egy tucat csavar szanaszét gurul. A Lagrange formalizmus viszont úgy működik, mintha az egész rendszert egyben néznéd. Nem kell minden részecskére külön erőt kiszámolni. Csak megadod a szabadságfokokat, vagyis hogy mik mozoghatnak. És egyetlen szép képlettel megkapod az egész rendszer mozgását. Ez a hatásjelv varázsa. És tudod, mi az igazán szép benne? Hogy ez nem csak egyik módszer a sok közül. Ez a módszer túléli a többit, mert ez működik akkor is, amikor kvantummechanikával van dolgod, amikor részecskék születnek és tűnnek el, amikor a téridő meghajlik, vagy amikor a természet maga dönt arról, hogy mi történhet és mi nem. A hatáselv ott van mindenhol. Olyan, mint a világ forgatókönyvírója. Nem szerepel a színpadon, nem kiabál, nem magyaráz, de nélküle nem lenne semmi értelme a jeleneteknek. És ezért imádják a fizikusok. Mert ez az elv nem csak működik, hanem szép is. Elegáns, tömör, logikus.
mint egy tökéletes verssor, vagy egy tökéletes dobütés egy zenében. Azt érzed, ez így van jól. Szóval, ha legközelebb azt hallod, hogy a hatás minimumát keressük, gondolj erre úgy, mint a természet halk, de határozott iránytűjére. Egy olyan belső hangra, ami mindig megmondja, merre a legegyszerűbb, leghatékonyabb, legtermészetesebb út. És ha ez még nem lenne elég meggyőző, akkor képzeld el, hogy a világban minden egyes mozdulat, legyen az egy alma zuhanása, vagy egy bolygó pályája, nem véletlenszerű esemény, hanem egy finoman kiszámított választás, egy optimalizálás, egy ösztönös bölcsesség. És ez a bölcsesség a fizika nyelvén nem más, mint a legkisebb hatás elve. Miért nem lehet megmondani, ki áll nyugalomban? Azt hinnéd, hogy ha valaki áll, akkor az áll. Ha meg valami mozog, akkor mozog. De a fizika nem ilyen egyszerű, és nem is ilyen naív, mert abban a pillanatban, hogy kijelentenéd, ez a vonat áll, jön egy másik ember, aki azt mondja, bocs, de én a vonaton ülök, és szerintem a világ mozog el mellettem. És ki a hibás? Senki, mert a fizika szerint mindkettőnek igaza van. Ez az, amit úgy hívunk, Galilei-féle relativitás elv. És ez nem egy modern kori agymenés, hanem már évszázadokkal ezelőtt felismert törvényszerűség. Galilei ugyanis észrevette, hogy ha egy hajón sétálsz, amely egyenletesen halad a vízen, akkor a belső mozgások, például, hogy lejtesz egy labdát vagy iszol a kulacsodból, pontosan ugyanolyanok, mintha a hajó meg sem mozdulna. Nem tudod megmondani, hogy a hajó éppen mozog vagy sem, mert a mozgás önmagában nem érzékelhető, csak a változás a mozgásban. Itt jön be egy nagyon fontos fogalom, az inerciarendszer. Ez egy olyan vonatkoztatási rendszer, amelyben a szabad testek, vagyis azok, amelyekre nem hat semmilyen külső erő, egyenletesen és egyenes vonalban mozognak. Vagy ha úgy tetszik, megőrzik sebességüket, ha csak valami rájuk nem hat. Newton ezt úgy fogalmazta meg, egy test megtartja nyugalmi állapotát, vagy egyenes vonalú, egyenletes mozgását, ha nem hat rá eredő erő. Ez az úgynevezett tehetetlenség törvénye. Ezért mondjuk azt, a fizika törvényei ugyanazok minden inerciarendszerben. Ha egy laboratórium repülőgépen van, ami egyenletesen száll, vagy egy kísérletet végzünk egy vonaton, ami síkpályán egyenletesen suhan, akkor ugyanazokat az eredményeket fogjuk kapni, mint egy álló laborban. Ez a Galilei-féle relativitás alapja. És mit jelent ez? Azt, hogy nincs abszolút nyugalom. Nincs egy kiválasztott rendszer az univerzumban, amelyhez képest mindenki más mozogna. A mozgás relatív. Csak ahhoz képest értelmezhető, amit megfigyelőnek tekintünk. Ha te azt mondod, én állok, a fizika megkérdezi, és kihez képest? Önmagában nem létezik. Ez annyira beépült a fizikai gondolkodásba, hogy a Lagrange-féle leírás, amit az előző fejezetekben boncolgattunk, eleve úgy épül fel, hogy invariáns legyen az ilyen váltásokra. Ha például egy rendszer Lagrange függvénye csak a részecske sebességétől függ, nem a helyétől és nem az időtől, akkor a Lagrange függvény ugyanúgy mész ki minden inerciarendszerben. Sőt, még ha más rendszerből nézed is, a mozgás hatása legfeljebb egy idő szerinti teljes deriválttal változik, ami nem módosítja a mozgás törvényeit. Ez nem csupán elegáns, ez zseniális. Most jöhetne a következő kérdés. Jó, de akkor miből tudjuk, hogy egy rendszer inerciarendszer? Hiszen a Föld forog, kering, sőt még a galaxis is száguld valamerre. A válasz közelítéssel. A Föld felszíne például elég jó közelítéssel tekinthető inerciarendszernek, ha nem foglalkozunk a forgásból adódó pici eltérésekkel. A fizikus mindig olyan rendszert választ, ami elég jó ahhoz, hogy ne torzítsa a törvényeket. És van még egy érdekes vonatkozása a témának. Azt hinnénk, hogy az idő az legalább abszolút. Hogyha megütöttem az órámat, akkor az idő minden megfigyelő számára ugyanúgy múlik. És igaz is, klasszikus mechanikában. A Galilei-féle világkép szerint az idő minden rendszerben ugyanúgy telik.
Ezt írjuk úgy, hogy az időtengely minden inercia rendszerben közös. Ez az alap, ami a Lagrange leírás időkezelését is lehetővé teszi. Csak hogy spoiler alert, Einstein majd ezt is megkérdőjelezi. De ez már egy másik világ, a speciális relativitásé. Mi most maradjunk a klasszikusoknál. Szóval legközelebb, amikor valaki azt mondja, nézd, ez az autó áll, akkor egy pillanatra mosolyodj el, mert tudod, hogy ez csak nézőpont kérdése. És ha azt mondják, de a Föld forog, mondhatod, lehet, vagy talán minden más forog körülötte. A fizika válasza nem az, hogy ki mozog, hanem hogy hogyan viselkedik a mozgás, bárhonnan nézzük is. És ez az igazi elegancia. Nem keresni a kiváltságos nézőpontot, hanem elfogadni, hogy a világ nem abszolút, csak szabályos. És a szabály az, hogy minden rendszer, ha jól választjuk, egyformán jó arra, hogy megértsük benne az univerzum zenéjét. Mi az a tömeg, és honnan tudja a fizikus, hogy nem lehet negatív? A tömeg. Hát persze, a tömeg. Az a dolog, amit kilóban mérünk, amivel lemérjük a lisztet a palacsintához, és aminek a neve még a konditermekben is tiszteletet parancsol. De ha egy fizikus hallja ezt a szót, nem mérleget lát maga előtt, hanem egy mély és meglepően filozófikus fogalmat. A világ válasza arra, hogy egy test mennyire ellenkezik, ha mozgatni akarjuk. A tömeg ugyanis nem csak mennyi van belőle. A tömeg egyfajta tehetetlenségi ellenállás. Azt mondja meg, mennyire nehéz egy test mozgásállapotán változtatni. Minél nagyobb a tömeg, annál nehezebb elindítani, megállítani, irányt változtatni vele. Ha a természet egy testet nehezen mozdíthatónak ítél, akkor nagy tömeget ad neki. Ha könnyedén követi a mozgás szabályait, akkor kicsit. És itt jön egy érdekes kérdés. Honnan tudja a fizikus, hogy a tömeg nem lehet negatív? Hát miért is ne? Miért ne lehetne egy olyan anyag, amit nem eltolni nehéz, hanem visszahúzni, amikor ellökjük? Most a válasz meglepően egyszerű, és a Lagrange formalizmusból következik. Emlékezz rá, hogy a szabad részecske Lagrange függvénye klasszikus mechanikában így néz ki. Mozgási energia 1/2 mv képkoma, vagyis a tömeg szorozva a sebesség négyzetével, osztva 2-vel. Ez a mozgási energia egy nagyon különös érték, mindig pozitív, mert a sebesség négyzete sosem negatív, és a tömeg sem lehet az, különben az energia negatív lenne. És itt jön a bibi. A hatáselv azt mondja, hogy a természet az olyan pályát választja, amelyen az úgynevezett hatás minimumot vesz fel. Ha a mozgási energia negatív lenne, akkor minél vadabbul mozogna a test, annál kisebb lenne a hatás. Tehát a rendszer nem spórolna, hanem tombolna. Száguldozna, őrjöngene, cikázna a térben, hogy lecsavarja magát a végtelen negatív hatásba. Ez pedig nem történik meg. A természet nem őrült. Nincsenek maguktól felgyorsuló szabad testek, amik egyre gyorsulnak csak úgy, mert negatív tömeggel nem kerülne energiába. Ez egyszerűen nem illik a megfigyelt világunkba. És mivel a Lagrange formalizmus erre az elvre épül, ha a tömeg negatív lenne, nem lenne minimum. Nem lenne stabil pálya. Csak káosz. Tudom, lehet hallani kísérleti elméleteket negatív-effektív tömegről, meg kvázi részecskékről, és valóban. Ezek érdekes dolgok. De azok nem valódi részecskék, hanem kollektív viselkedések bizonyos anyagokban. A valódi tömeg, amit egy test hoz magával, az mindig pozitív. Mert különben az egész fizika szétesne, mint egy rosszul összeszerelt IKEA szekrény. Van itt még egy rejtett szépség is. A tömeg additív. Ez azt jelenti, hogy ha két különálló részecskét egy rendszerbe teszünk, akkor a teljes Lagrange függvény egyszerűen a kettő összege lesz. Tehát a teljes mozgási energia a két tömeg energiájának összege. Ez logikus is. Ha két vagon jön egymás után, nehezebb megállítani, mint egy.
És ez az additivitás akkor is működik, ha nem tudjuk pontosan, hogyan hatnak egymásra. A Lagrange formalizmus elnéző. Azt mondja, ha nem hatnak egymásra, akkor csak simán összeadódnak. Ezért is mondják a fizikusok, hogy a Lagrange formalizmus nem csak szép, hanem bölcs. Mert figyelembe veszi, hogy a világban minden rendszer lehet több részből álló, és ezek a részek akár külön is élhetnének. Nincs szükség kiváltságos részecskékre, nincs hierarchia. Csak tömeg van, és mozgás. Mindenki egyenlő a hatáselv előtt. És a tömeg egyúttal az első olyan fizikai mennyiség, ami már majdnem filozófia. Mert nem csak mérhető, hanem értelmezhető. A tömeg az, amit a világ ellenállásként érzékel a változással szemben. A tehetetlenség mértéke. Olyan, mint egy fizikai személyiségjegy. Van, akit könnyen ráveszel a mozgásra, és van, aki súlyos, komoly, nehezen mozdul, de ha egyszer elindul, nehéz megállítani. Szóval legközelebb, amikor a kezedbe veszel valamit, ami súlyosnak tűnik, gondolj bele, ez nem csak nehéz, hanem ellenáll a változásnak, és ez az ellenállás nem más, mint a tömeg. A világ egyik legmélyebb és legszebb tulajdonsága. Pozitív, megingathatatlan, és abszolút nélkülözhetetlen. Mi történik akkor, ha a világ nem is egy rendszer, hanem rendszerek összessége? Amikor a gyerekek először hallanak a fizika szóról, gyakran valami egyenletre gondolnak, meg hogy hány Newton kell ahhoz, hogy elmozdítsuk a zsák krumplit. Pedig a fizika nem csak arról szól, hogy mi történik egy testtel, hanem arról is, hogy mi történik, ha több test együtt van. Mert a világ nem egy szimpla, egyedülálló rendszer, hanem sok rendszer egyszerre, egy nagy mozaik, ahol minden darab számít. A fizikusok ezt a mozaikszerűséget nem csak elfogadják, ők építenek rá. A Lagrange formalizmus egyik legszebb tulajdonsága éppen az, hogy összerakható. Ha van két teljesen független rendszered, mondjuk egy inga az egyik sarokban és egy rugós kocsi a másikban, akkor a teljes mozgást nem kell újra feltalálnod. Egyszerűen összeadod a kettő Lagrange függvényét, és már meg is van az egész világok működésének törvénye. Ez az úgynevezett additivitás, és ez több, mint egy kényelmi funkció. Ez egy mély üzenet arról, hogy a világ komponensszerűen érthető, hogy a természet törvényei nem omlanak össze, ha több rendszer működik egyszerre. Sőt, harmonikusan összeállnak. Olyan ez, mintha minden fizikai rendszer egy hangszál lenne egy nagy zenekarban. A Lagrange leírás nem azt mondja meg, melyik szólam a fontosabb, hanem hogy minden szólam hozzájárul a teljes szimfóniához. És ha külön-külön is tudod, mit játszanak, össze tudod rakni a teljes partitúrát. Ez egyébként nem is csak szép elv, hanem módszertani áttörés. Mert a klasszikus erőalapú fizika, a newtoni iskola hajlamos volt minden új test hozzáadásakor újraírni a világot. Új objektum újabb erőkkel járt, új egyenletekkel, új nehézségekkel. A Lagrange formalizmus viszont azt mondja, ha a rendszerek nem hatnak egymásra, nem is kell őket bonyolítani. Csak add össze, amit már tudsz. Persze, a valóságban az objektumok gyakran hatnak egymásra. De itt jön a csavar. Még ezekben az esetekben is az egész rendszert egy darabban lehet kezelni. Csak most már a közös Lagrange függvény tartalmazni fogja az interakciókat is. Például egy rugóra kötött két tömeg esetében nem csak a két test mozgási energiája szerepel majd, hanem a rugó feszültségéből származó potenciális energia is. És mindez egyetlen képletbe van belesűrítve. Ez a fizikus álma. Egyetlen képlet, ami az egész világ egy részletét leírja. Nem 10 oldalnyi külön-külön erőegyenlet, hanem egy szépen strukturált függvény, amiből mindenki olvasható. És tudod, mi a legszebb az egészben? Hogy ez nem csak mechanikára igaz.
Ez a logika működik az elektromosságban, a kvantumrendszerekben, a folyadékdinamikában, sőt, egy bizonyos szinten, még az általános relativitásban is. A természet szerepi, ha a törvényei jól összeilleszthetők. Nincs benne irigység vagy kivételezés. Minden rendszer része az egésznek, és a szabályok mindenkinél ugyanazok. Márpedig ez elég mély filozófiai üzenet. Mert ha a világ így működik, akkor nem csak a fizika tanítja ezt nekünk, hanem a természet maga. Azt sugallja, a komplexitás nem káosz, hanem struktúra. A sok kis rendszer együtt egy koherens egészet alkot. És az egészet úgy értjük meg igazán, ha megismerjük az alkotóelemeket és a kapcsolataikat. Egy fizikus szemében tehát a világ nem egy nagy gépezet, hanem inkább egy jól szervezett közösség. A részek külön is értelmezhetők, de együttműködnek igazán. És a Lagrange formalizmus ebben a közösségi működésben ad keretet, logikát, és ha szabad így mondani, harmóniát. Szóval legközelebb, ha úgy érzed, hogy túl sok minden mozog egyszerre körülötted, jusson eszedbe. A világ pont így szeret működni, és a fizika nyelve képes ezt nem csak elfogadni, hanem megérteni. Mert a természet nem egyetlen rendszer, hanem rendszerek sokaságának gyönyörű tánca. És mi mindannyian benne vagyunk ebben a koreográfiában. Csak meg kell tanulnunk olvasni a mozgásukat. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ezen az utazáson a klasszikus mechanika lenyűgöző világába. Remélem, sikerült úgy beszélnem róla, hogy ne csak érthető, hanem egy kicsit izgalmas is legyen. Ha van kedved, írd meg kommentben, hogy mit gondolsz erről a gondolkodásmódról. Például, hogy szerinted tényleg szépség is van-e a fizikai törvények mögött, vagy inkább csak matek. Ha szeretnél még mélyebben elmerülni a természet logikájában, csatlakozhatsz a csatornatagsághoz is, ott exkluzív tartalmakat, háttéranyagokat és közös gondolkodást is találsz. És ha még nem tetted meg, iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg azt a kis harangikont, hogy mindig elsőként értesülj az új epizódokról. Nézz körül a többi videó között is, legyen szó kvantumelméletről, téridőről, vagy akár csak arról, miért nem esik le a hold a földre. Mert a tudomány tényleg mindenhol ott van, csak meg kell tanulni észrevenni. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.